Tisztelt Hölgyeim és Uraim, tisztelt jelenlévők, rettenetesen izgulok, ugyanis az a szövevényes történet, amit szeretnék önöknek ma este bemutatni, hát remélem nem fogja meghaladni az agyam kapacitását, de ha valahol valami baj történik, tessék nyugodtan beleszólni, hogy nem is arról az Istenről van szó, hanem valaki egész másról, tehát hogyha némi gond, baj merülne fel, közösen azért ezt a bizonyos görög mitológiát helyére tehetjük. Megint csak a szokásos kérdés, hogy kíváncsiak az előadásra, ugye? Igen! Nem hallják szokás szerint. Kíváncsiak? Igen! Kérek egy kis tust, ezt az elején nagyon izgulok. Megkérem a két kedves függönyös kollégát, fáradjon közelebb, de egyelőre a lépcső szélén maradjanak, mert az első pillanatban nem lesz rájuk szükség, utána pedig erősítenek, ugyanis kiderült, hogy rettenetesen el szoktak fáradni az előadás végére, úgyhogy nyugodtan, amikor úgy érzitek, hogy itt az idő, akkor cseréljetek helyet, hogy másik karra is nyúljatok egy kicsit. No, tehát akkor először is Szezám tárulj! Reméljük ez a piros függöny széthúzódik ebben a pillanatban. Szezám tárulj, ne össze, szét, ez az. És történetünket elkezdjük. Homérosztól a nagy történetírótól Odüsszeusz történetét szeretnék önöknek elővezetni, de ahhoz, hogy eme történet érthető legyen, némi nemű magyarázatra van szükség, mégpedig azért, hogy magát az előzményeket is megértessük. Ugyebár Homérosz megénekelte, hogy a leleményes Odüsszeusz, a bátor Odüsszeusz, a hős Odüsszeusz, és így sorolhatnánk, de ahhoz, hogy Odüsszeusz eme páratlan képességeit kamatoztatni tudja, ehhez bizony néhány más szereplőre is szükségünk van. Történt egyszer régesség, hogy bizonyos ünnepségre gyűltek össze az istenek, amikor is elfelejtették meghívni a viszály istennőjét. Értsd, és épp ezért megjelent egy bizonyos aranyalmában, melyet elgódított a tömeg. Pálisz, az ifjú trójai királyfi megkaparintotta eme bizonyos aranyalmát, és azt a viszálykodó istennőknek odadobta, pontosabban azok közül egynek, magának Afroditének, a szépség istennőjének, ki megígérte neki, hogy bizony Pálisz tud meg jól, hogy te leszel az, ki a világ legszebb asszonyának kezét el fogod nyerni. Ám a világ legszebb asszonyának volt egy rettenetes férje, mégpedig személyesen Spárta uralkodója, maga nagy Menelaos király. Ám most a szépségtárgya is itt megjelenik önökön, személyesen szép Helena, kinek kegyeiért ugyebár ez bizonyos Pálisz, ezt a rettenetes háborút ugyebár kieszközölte. És én itt kérdezik, itt érkezik maga Priamos király, Trója uralkodója, kinek kisebbik fia ugyebár Pálisz, ki ugyan a harcokban nem igazán jeleskedett, nem volt, mint az ő bátyja, maga Hektor. Trójaiak legáldázak, legerősebb, legbüszkébb harcosok. Ám Hektornak szörnyű vége lett, mégpedig nem más által, mint Achilleus által, ami ugyebár szekeredékökre férfiú testét vonszolta Trója falnál körül. Achilleusnak is vége lett egyszer csak, ugyanis sokat nem is jeleskedett maga ugyebár ez a bizonyos Pálisz, ám mérgezett Mila azon a ponton mégiscsak eltalálta a görögök legnagyobb harcosát. Ám csata nem nőtt volna el 10 év után, ha maga Odüsszeusz, a leleményes, a bölcs, azt a bizonyos falovat meg nem alkotta. És én, ugye hát ki gondolná, hogy leghelyesebb lesz, ha elhitetjük a trójaiakkal, hogy íme elhagytuk a vidéket, és áldozatul egy hatalmas falavat építünk, és elmegyünk. Igen ám, de a leleményes Odüsszeusz embereivel ebben a falóban elrejtezett,
A trójaiak nagy örömükre bevonzolták a várba ezt a lovat, Odüsszeusz és társai kijöttek, és ott aztán megkezdődött. Így maga Odüsszeusz. Mielőtt tovább állna, görög történetről lévén szó, el kell árulnom, hogy íme itt az a bizonyos eszköz, melyen Odüsszeusz magával az istenekkel tart kapcsolatot. Hallasz, Athéne kegyeletekén, több ízben fog rajta segíteni az isteniket, és most jön ugyanál a függöny. Na de, a lényeg az, hogy Odüsszeusz maga 10 éven keresztül oda volt, elhagyta Itakát, az ő kedves szeretett szigetén, amikor is telt múlt az idő, és végül nagy sokára győztek a trójaiak ellen. Igen, ám ekkor a seregek összegyűltek, és el is indultak mindannyian hazafelé. Odüsszeusz maga Menelaosz királlyal együtt éppen megindult, ám Odüsszeusz nagy hibát vétett, mert igencsak kevés lett a győzelmi sikertől, megmámosodott, és elfelejtett rendesen áldozni az isteneknek. No de ebből aztán nagy bajok is kerekednek később, de lényeg az, hogy most egy kicsit megmutatom önöknek azt, amit emberek igazából nem láthatnak, magát az Olimposz tetején. Ott pedig Zeusz egy némely isten társával éppen az időt tölti. Rendes, dolgos hétköznapjuk során Zeusz mellett magából Athéne, és próbálja atyát rávenni, hogy apa, itt az idő, segíts haza végre, Odüsszeusz! Erre Zeusz nem tehet egyebet, magát Hermész az isteni küldöttet magához szólítja, ki szélsebesen elszágul, értesítse bizonyos Kalipszó nimfát, hogy itt az idő Odüsszeusz szabadon bocsájtására. Igen, ám mindez idő alatt Itaka szigetén már több mint 17 év eltelt, amikor is Penelope, ki egykor igazán szépséges volt, felcseperedett gyermekével, Telemákosszal, éppen azt szemléli, hogy kérők serege miféle rút pusztítást végez a ház udvarában. Penelope megfogadta, hogy addig bizony ő nem fog más kezéhez, hogy mondják ezt, nem is így mondják, hanem nem fog máshoz hozzámenni, amíg egy bizonyos szemfedelet meg nem szül, és éppen ezért szorgosan dolgozik. Na de, a kérők azok csak mulatnak, ahogy kell! Az ókor szokása szerint birkózó bajnokságban hol vízes bortisznak, az ifjú Telemákhoz itt van édesanyja oldalán, s szorongva várják, adjuk visszajöttését. Évvel végül is Telemákhoz felcseperedett, mondhatni igazi hősi vér folyt benne, és épp ezért elhatározta. Ő nem tartja tovább ezt az állapotot, és oda ment anyjához. Drága anyám, mit tegyek? Mire azt mondta neki erre, ugyebár Penelope, fiam, nyugodj meg, majd ha behedzik állad, akkor eljön az idő, hogy végre tégy valamit. Na, kisvártatva, nagy nehezen, de végre valahára megjelent az első szőrszám. Na, akkor boldogan Telemákhoz oda ment anyjához. Anyám, nézd, ím bejegyző állam. Na, épp vagy egy behely, fiam, itt az idő, hogy menj utadra. Éppen ezért úgy gondolták, leghelyesebb lesz, hogy Telemákhoz megpróbálja kinyomozni, hogy mi is történhetett apjával. Éppen ezért az itakai hősök leszármazottaiból, mi maradtak azért néhányan, egy hajóra való sereget összegyűjtött, és megindult egyenesen Spárta felé, hogy a nagy Menelaosztól megtudja, mi történhetett az ő kedves atyával.
Ezért a hajósok kegyes szele segítette őket, és így jutottak el egészen Spártába. Menelaos király már igencsak megöregedett, szép Helénát réges-rég elfelejtette, amikor is megjelent nála Telemákosz, mondál: kedves jó király uram, tudom, hogy atyámmal együtt harcoltál Trója falnál, azért jöttem el, hogy légy szíves tájékoztass, mi történt az ő atyámmal. Függöny le! Termofüle. Salamis. Lesbos. Sophocles. No, ide! No, tehát lényeg az, Menelaos a spártai király magyarázni kezdte bizonyos fiúnak, hogy mi is történt. Tudd meg, fiam, 10 évi csata után végül is megindultunk, de atyád nagyot hibázott, amikor is nem áldozott a napistennek, s ami még nagyobb baj, magának Poseidonnak, a tenger istenének. Éppen ezért valahol Szalami szigetére jártunk, amikor is hatalmas viharba keveredtünk, és a hajók szétváltak. Odüsszeusz seregének egy része még úgy, ahogy velünk maradt, éppen így Spártába meg is érkeztünk, azóta letelepedtek, igazán jól érzik magukat ezen a vidéken, de hogy atyáddal mi történt, azt bizony én nem tudom. Telemákosz hosszasan időzött még Spártába, de ahhoz, hogy történetünkben igazán szépen a szálakat kibontassuk, meg kell tudnunk, hogy ebben a szent pillanatban mi történik Odüsszeusszal, a hőssel, az igazi harcossal. Ugyanis az Olimposz tetején láthattuk, hogy éppen csak egy csettintéssel maga Zeusz odahívta ugyebár Hermés, megadta neki az utasítást, hogy Hermész fiam, usti, azonnal menj, és légy szíves, értesítsd Kalipszó nimfát, hogy itt az idő, ha tetszik, ha nem, Odüsszeuszt engedje szabadon. Na már most Kalipszó kénytelen keleten nem tehetett egyebet, némi nemű száraz fát megmutatott Odüsszeusznak a sziget egyik barlangjába, és mondta: Odüsszeusz, tutajt ácsolhatsz magadnak ezekből a fadarabokból. Na, a tutaj nem sikerült tökéletesen, és éppen ezért Odüsszeusz valahol egészen közel járt már az égei tengeren a fajákok földjéhez, amikor is már úszva kellett megtenni az utolsó métereket. Félelmetes vizit jelenet következik. Odüsszeusz hánykolódik a tengeren, mikor vérszomjas felevadak, szörnyűséges cápák jelennek. Ekkor maradék összereit összeszedve kapálózik, így teszi meg ezt a rengeteg mérföldet, ami még hátra van. De a cápák csak követik, rendíthetetlenül nyomába haladva, szelve a habokat. És így haladnak, még végül Odüsszeusz nagy szerencsére hosszas, fáradtságos vízi út után végül is megérkezett a fajákok földjén. Hogy nem? Egy csodaszép lány, némi nemű Nauszikán nevezetű, ki egyenesen a faják király leánya, éppen a parton sétálgat, hova nézzék meg Odüsszeusznak számít. Sors! Lényeg aztán, Nauszikán épp a tengerparton járt, amikor is észreveszi páratlan szépségű férfi. Ho-ho-ho-ho, mondja Nauszikán. Odüsszeusz pucéról, de ezt most nem részletezem. Lényeg azért, tehát, hogy minden rendben legyen, maga Pallasz Athénén sietett a segítségére, aki ködöt bocsájtott rá, és így egyenesen megérkezhetett Odüsszeusz Nauszikán mellett a faják fejlem Alkinosz király udvarába. Ott a király feleségével nagy izgalmasan hallgatja a férfiú beszámolóját.
épp a trójai háború részt. Ez valószínű a falóról szóló történet. Ez azt hiszem, a nymfákról és az égiekhez való imádkozás. Tény és való, hogy először Odüsszeusz nem tudta, hogy jó helyen jár, és vajon hogy fogják fogadni, hogyha feltetik létét, de minek utána egy énekmódon belekezdett Trója háborúnak bizonyos fejezeteibe, elérzékenyült, könycsordult a szemébe, és ekkor kérdezte meg a király, hogy na ki vagy te ember, mire azt mondta, hogy én vagyok Odüsszeusz. Mesélj nekem, és így kezdődött a mese. Arra, hogy a mese hiteles legyen, és pontos, éppen ezért a vándorlás 10 évét röviden bemutatja. Lényeg az, hogy a trójai győzelem után, hölgyeim és uraim, tisztelt jelenlévők, Odüsszeusz hős harcosaival szelje a habokat a tengeren. Hosszú, fárasztó hajózás után egyszer csak észrevettek egy szigetet a messzeségbe, mire Odüsszeusz kiadta a parancsot, kössünk ki! És a hajót éppen a sziget irányába egy csendes öböl felé irányították, ki is kötötték, és a hajósok bátran partra szálltak. Ahogy ott néznek körbe a szigetre, egyszer csak lélek szakadva fognak néhány, hogy kedves Odüsszeusz, gyertek gyorsan, egy barlangra lehetünk, és a barlang tele van mindenféle finom sajttal. Na, most itt be is ment a csapat a barlangba, de még mit sem sejtettek arról, hogy miféle zord lélek az, aki itt lakozik. Na nem sokára kiderült, hogy egy hatalmas óriás, egy Küklops a barlang tulajdonosa. Küklops pedig nem foglalkozott mással, mint birkákat tenyésztett, azoknak tejéből sajtot gyártott, és azt olykor megette. Igen ám, de nem vetette meg a húst, sőt, leginkább az emberhúst kedvelte, úgyhogy megkérek minden 14 éven alulit, kezeket fel, és fogják be a szemüket, mert borzalmas kép következik. Küklops itt mindenki szeme láttára Odüsszeusz egyik hős harcosát széttépi. Befogták a szemüket? Gyorsan! Figyelj, hölgyeim és uraim! Borzalmas! Ne fogtok pisilni reggel. Meg én megmondtam. Figyelem! Szörnyűség következik! Az egyszerű Küklops! Én azt mondtam, azt tündérhez jobban hasonlít Odüsszeusz embere, mint egy rendes gép harcoshoz, de Odüsszeusz és társai pedig. No de nem hiába hívják hősünket úgy, hogy a ellenményes Odüsszeusz. Próbál alkudozni Küklopsszal, ezzel a hatalmas óriással, aki ugye már elárulja, hogy ő nem más, mint Poseidon gyermeke. Meg is kérdezi az óriás, hogy na és ki vagy te, fiam? Mire mit mond el Odüsszeusz? Hát nézzék meg, itt ül a legjobb. 5. osztályban kötelező olvasmányban, hát mit mond? Nem, Odüsszeusz kinek a fia? Mi az ő neve pontosabban? Ez a kérdés. Odüsszeusz leleményes, tehát azt mondja, az én nevem az, hogy senki sem. Még mit sem sejtetünk, de rövidesen ki fog derülni a történetből, hogy Odüsszeusz nagy bölcsen cselekedett, ugyanis a következőt eszelte ki. Ó, Küklops! Szólította meg a hatalmas óriást. Látom, milyen erős vagy, milyen páratlan hatalmas erőt birtokolsz, de tudd meg, egy ilyen igazi nagy darab hősnek igazán kijár a jutalom, és igaz, hogy víznál nincs a hajónkon, de képzeld el, bort hoztunk sokat, és enne néhány tömlőbe van is nálunk. Kóstold meg, Küklops, nézd, mi az, hogy bor? Hát ez egy fantasztikus menü, csak önts magadba, s már is meglátod. No, Küklops egy hatalmas dézsába
néhány ugyebár tömlőből beletöltenek, megissza, felhörpint is mondja, adjatok még ne tüstént. A lényeg az, hogy pillanatok alatt ez a hatalmas óriás úgy, de úgy berugott, hogy el is aludt. Na ekkor Odüsszeusz azt mondja embereinek, drága vitéz harcosaim, itakai hősök, itt ez a hatalmas rúd, hegyezzük ki a végét, és ennek a szörnyű óriásnak, minek utána egyszerűen van mindösszesen, szúrjuk ki, és akkor vakságában talán valami hibát vég, és mi megmenekülhetünk eme rabságból. Mert jó tudni az, hogy Küklopsz, miután hazahajtotta nyáját, egy hatalmas kővel eltorlasztotta a barlang ajtaját. Bármilyen sokan is voltak az itakai hősök, képtelenek voltak saját erővel ezt a követ elgörgetni, tehát Odüsszeusznak arra kellett gondolni, leghelyesebb lesz, ha túljárunk az óriás eszét, és valahogy majd őt használjuk erre. Figyelem, szintén szörnyűkét, az óriás személynek kiszúrása következik. Becsúszott, mert a környező küklopszok, miután meghallották testvérük égtelen üvöltését, feltették a kérdést, hogy ki bántott? Erre volt a válasz, hogy senki se bántott! Erről legyűjtettek szerencsétlen magam. De így üvöltözött sokáig, minden végül elmúlt az idő, s nagy szenvedésébe arra gondolt, az ez mégiscsak rossz, hogyha ő itt bent feked a birkáival, ezeket a juhokat viszont ki kell engedni. Leleményes Odüsszeusz előállította embereit, mindegyiknek megparancsolta, hogy kapaszkodjanak a birkák hasára, és így éppen lassan az óriás lába között, úgyhogy a dég simogatta a juhokat, szépen kijutottak a barlangból. Ott már ugyebár ott várt a hajó rájuk, arra fölszálltak, búcsút intettek ennek a szigetnek, és hajóztak tovább. Ám Poszeidón, a tenger istene, nagyon-nagyon megharagudott rájuk. Na de előtte elmondok egy fontos tényezőt, mert most látom, hogy a dramaturgiai hibák mellett rendezői problémák is vannak. Mert ugye arra gondoltam, hogy egészen unalmas kép lenne az, ha Aljonoszról beszélnék, ugyebár a szelek istene, de egy fontos tényezőt mégiscsak szeretnék elmesélni. Mégpedig az, hogy ez a bizonyos Aljonosz igencsak gyűlölte unokatestvérét Poszeidont, tehát éppen ezért arra gondolt, miután rézfallal körülvett szigetét meglátogatta Odüsszeusz, hogy na te Odüsszeusz, látom, hogy te igazán az ember vagy, aki nekem segíthet, tehát Poszeidonon ugyebár némi neműnek elég tételt vehetek, az összes haragos szélt mindent begyűjtöd neked ebbe a zsákba, de arra vigyázz, hogy szabadjára ne engedd őket, mert akkor bizony baj lesz. És innen már érthető lesz a következő kép, mert hőseink hajóztak, már egészen közel jártak Itakához, amikor Odüsszeusz oly de oly fáradt volt, hogy elbóbiskolt. Igen ám, de a tenger éjszeket igencsak furdalta a kíváncsiság, hogy mi lehet ebben a zsákban. Ebben bizony kincs vassukták egymásnak. Míg végül az egyik szeleburdi, szó szerint szeleburdi hajós odament, s kinyitotta ezt a bizonyos zsákot, és a viharos szelek elszabadultak.
Odüsszeusz végre keblére ölelhette volna hites feleségét, Penelopét, valamint születése óta nem látott fiát, ki már igencsak nagy volt ahhoz képest. Ám ezt a bizonyos lehetőséget szélnek eresztették. Nagy dühösen megharagudott embereire némelyiket korbáccsal meg is verte, de nem tehettek egyebet, hiszen hányodtak a tengeren, s így mentek tovább. Ki tudja, hol járhattak, de szerencsére Homérosz után mi tudjuk ezt szabadon, hogy egyszer csak, ha hiszik, ha nem, személyesen Kirké istennő, pontosabban Nimfa, aki ugyebár mégiscsak istennő, szigetére vetődtek. Kirkéről pedig tudni kell, hogy egy olyan furcsa mézes borral kínálta meg az éppen arra járókat, hogy azok azon nyomban állattá változtak. Van olyan elbeszélés is, mely szerint Kirké mindig a belső állatot hozta ki az emberekből, tehát ezért akárminek majomtól kezdve oroszlányig minden lehetett, ám Homérosz mégiscsak azt énekelte meg, hogy Odüsszeusz embereiből közönséges disznók lettek. Ám Kirké nem vette meg a disznóhúst. S ám Hermész megjelenik egy bizonyos csodanövénynél, melyet Odüsszeusznak át fog adni, hogy rajta ne foghasson a varázsa. A szakszerű állattenyésztési tanácsadást is megtekintették az imént a képekben, de lényeg azt tisztelt hölgyeim és uraim, tehát minek utána Hermész maga azzal a bizonyos furcsa növényen megérkezett, Odüsszeuszt rádírta, hogy ezelából Odüsszeuszon nem fogott a varázslat. De nem úgy, Odüsszeusz bizonyos sármja Kirkén. A következő szerelmi kettős, nem tudom. A helyi művészek akarták így. Lesz, ami lesz! Függöny! Le! Kirké és Odüsszeusz kettős! Szerintem ezt jobb, hogy nem látták. Vissza a függőn, kicsit vissza. Na! Lényeg az tehát, hogy Kirké szerette volna Odüsszeuszt is disznóvá változtatni, de ez nem sikerült, és éppen ezért közösen disznókodtak. Na de! Lényeg az, hogy teltmúlt az idő, Kirké igazán megkedvelte Odüsszeuszt, ám jött az isteni parancs Zeusztól, hogy már pedig Kirké neked tüstént el kell engedni Odüsszeuszt. Na, ekkor Odüsszeusz ebben a pillanatban még volt némi önbecsüléses, eszébe is jutott hites felesége. Na, akkor embereim, indulás nincs. Ismét hajóra szálltak a hősök. Árász tekintettel néztek a semmibe, vagy pontosabban a homályos jövőbe, és így hajóztak keresztül a világ tengerein. A kapcsolódó ma este nagyon könnyű kicsika, ami mindössze hajózós jeleneteket kell mutatni önöknek, tehát ezek után kicsit úgy érezzük, hogy
lebillen az eladás színvonal, jön a hajós kép. Na de, azért Odysseus mégiscsak sejtette, hogy hová kell mennie, mert kifaggatta Kirkét, igaz, hogy megtekergette a nyakát, hogy a kérdésre a választ megkapja, hogy milyen irányba is kell mennie, hogy végül valahára Itakára visszatér. Azt mondta neki Kirké, leghelyesebb a Hádész birodalmába, tehát az alvilágba eljutsz, és ott magát a vaklátnokot Teiresiást fogod kérdezni erről a kérdésről. Odysseus hős harcosaival végül is elérkezett Hádész kapujához, embereit kinhagyta, és ő egymaga bement a sötétség birodalmába. Szörnyű kép fogadta ugyanis hold társainak szellem, és mindenki, aki a múltból elmúlt, azok most itt megjelentek előtte. Végül maga a vaklátok teszi fel kérdését. Igaz, hogy kevésbé látszik, ez egy csak perspektíva, de ez maga a Styx folyó. Zavaros habjai vannak. Mi járatban vagy itt, fiam? Hangzott a bölcs kérdés. Tehát mi járatban vagy itt, fiam? Mire Odysseus azt mondta, kedves vaklátnok, Itaka felé szeretnék hajózni. Erre azt mondta neki Teiresiász, rendben van, megmondom az utat, de tudd meg, nem lesz könnyű. Ugyanis először a Szirének szigete mellett kell elhaladnod, majd utána a legveszedelmesebb tengeri szoroson keresztül, mégpedig egyik oldalon ezt a szoros határolja a hatfejű Szkülla, a másik oldalon Karintisz. Készülj fel a legrosszabbra. Na már most Odysseus kifaggatta Teiresiász pontosabban, mire kell számítania, mire megtudta, hogy a Szirének nem egyebek ugyebár azok a bizonyos egykoron női lények, akik kihívták a múzsákat versengésre, éneklésből. Na erre a múzsák azt mondták, hogy is ne, művészetben verseny, ilyen nincs, legyetek madarak! És el is változtatták, eme nőszemélyeket félig madár, félig női lényekké. Énekük oly módon rabul ejti az arra haladókat, hogy soha, de soha többé nem képesek egy tapottat sem mozdulni. Reményes Odysseus a következőt gondolta ki, magamat oda kötöztetem a hajó áramolc rúdjához, társaim fölét pedig gondosan, fiasszal, és mindenféle kender kócból gyúrt, ronda dologgal be fogom tömni. Na, be is tömte társai füleit, magát kikötöztette, és így hallgatja ezt a borzalmas sziréndalt. Lesben áll egy cápa, áldozatra várva, szinte felfal a szemével, ojajaj! Valahol messze délen, a örökös napsütésben, tisztülnek nekem nem elcsábító. No de ez a próbatétel semmi nem volt ahhoz képest, ami ezután várt a hősünket. Mégpedig az egyik hatalmas szikla, mint a hatfejű Szkülla, másik pedig, mint Karintisz, rettenetes tengeri örvény csavarva ott előttük, fogadta az itakai hősöket. Ha hiszik, hanem Odysseus kivéve egytől egyig oda lettek ezek a bizonyos hősök, és ő szerencsére megmenekült, és így a történetnek lesz még folytatás. A félelmetes tengeri sziklák, a hullámzó habok, valamint a hősök. Már nem mozog a színem? Jó.
Odüsszeusz emberei mind odavesztek, maga a hős megmerett. Ki tudja, hány napig hánykolódott a tengeren, de végül Kalipszó nimfa szigetén, ahol csupán nők éltek, ott ért partra. Nahogy Kalipszó észreveszi, hiszen 100 éve nem volt már, hogy egy ilyen gyönyörű példány ide a partra vetődjön, s azon nyomban bevitte palotájába, leányai, mert az összes az ő leánya volt, mind körülvették, édesgették, szeretgették. Odüsszeusznak csuda jó dolga van. Elárulom, ha hiszik, ha nem, eszívesen jutott Itaka s Penelopé többé. Vissza kell kanyarodnunk ahhoz a bizonyos pillanathoz, amikor Odüsszeusz a faják fejedelem Balkinosz király udvarában éppen történetének végére ér. És így nagy fáradtan befejezi a sok napon és éjszakán keresztül tartott elmesélést. Igen, csak leizzadt a hős. Na, kedves királyom, tudd meg, hogy ez történt. No, ekkor a király megérti, hogy az ő kedves Nauszikál lányának miért nem lehet férje, mert váratlan férfiú, megérti, hogy a hősnek vissza kell térnie Itakára, az ő hites feleségéhez, Penelopéhoz, valamint azóta felcseperedett, ki tudja mekkora Telemákosz nevű fiához. Na, egy hajót bocsájt Odüsszeusz rendelkezésére, és egy szép szerdai napon ki is hajóznak a sziget kikötőjéből, és elindul Itaka felé. 20 éves vándorlás után végül nagy fáradtan Odüsszeusz partra lépett Itakán, kedvenc szeretett szülőföldjén. A sors úgy hozza, hogy pontosan ebben a szent pillanatban az ő fia a sziget egy másik oldalán szintén partot ér, ugyanis Menelaosz királytól visszatérvén arra gondolt, hiszen atyám bizonyosan meghal. Odüsszeusz sejti, hogy nem lesz olyan könnyű visszatérni palotájába, éppen ezért első útja a régi jó öreg pásztorhoz vezet, aki persze egyből felismeri, és éppen ez az ember az, beavatja Telemákoszt, hogy nézd, fiam, itt van az általad értelmesen sosem látott apád, mert jelen volt még Odüsszeusz Telemákosz megszületésénél, ám a gyermek csak pár napos csecsemő volt, mikor Odüsszeusz Trója felé ugyebár elment háborúzni. Na, így az érzelmes pillanat, mikor Odüsszeusz és Telemákosz az öreg pásztor segítségével egymásra ismer. Végül, ugyebár a pásztor megmondja ezt az Elit Honekkel és Leonid Desnéves hangulatú dolgot, végre azt mondja, ez már egy ókori dolog, felejtsük el, inkább Odüsszeusz, védj álruhát, és menjünk a palotába, mert itt ez a rengeteg gonosz ember, aki ki akar téged forgatni vagyonokból, sőt,
feleséget, kezét megpróbálják megszerezni, és ezáltal a szigeten való uralkodást. Odüsszeusz tehát álruhában Telemakhosz végre anyja mellett ismét, Penelopét mit sem sejtve nézik, hogy a kérők miként esnek egymásnak. Ugyanis, minek utána Penelopé, ami nappal megszűnt, az éjszaka lebontotta, ám a kérők észrevették, és azt mondták, Penelopé, muszáj döntened! A holnapi nap az lesz a pillanat. Na ezen a napon érkezett meg Odüsszeusz, Telemakhosz, és éppen azt határozták el, hogy Odüsszeusznak lévén egy holmi szkíta íja, aki azt fel tudja hajzani, és 12 fejszefokán keresztül tud lőni, az lesz eme páratlan szépségű Penelopé hites férje, Itaka uralkodója. A kérők éppen az íjjal birkóznak. De mit láthatjuk, nem sikerül nekünk. Ekkor Odüsszeusz előlép. Álruháját leveszi, Penelopé szemében megcsillan a felismerés, hisz ez Odüsszeusz. Odüsszeusz könnyedén megfeszíti az íjat, s nem egy, de az összes kérőt egyszerre átlövi nyilával. Figyelem! A küzdelem! A kérő! Hosszú 20 éves vándorlás után, tehát Penelopének ez volt az első szava, Odüsszeusz! Ám a második, ami egy egész teljes mondat volt, hol voltál eddig 20 évig? Hogy ezután mi következett, ezt nem létezettünk. De azért a boldogság tisztelt jelenlévők eljött itt előttünk, és utolsó képünkben tekintsük meg a boldog családi kép eszményét. Így a csendes család. Köszönöm.